Mondjál valamit! Jax! Esküszöm, volt itt valahol egy páncélököd, csak most egyszerűen nem találom. Pomni! Fogd ezt! Itt is van. Jól van, Pomni, csak maradj úgy, amíg én átsétálok. Ugye most csak viccelsz? Szép volt, Pomni! Most oda lett a hidam. Megvan! Okkoljaim! Nem tréfálnak. Lássuk, hogy bírja a köveket a kocsijuk. A karjaink túl hosszúak a sebváltóhoz!